magasra, szél könnyű szárnyán szállj, új tavasz hírét vidd el, szállj fel szabadba várj. Nem kérdem én azt, hogy miért vagy te árva, tudom a sors most old. Csak annyit kérdezek, válaszra várva, rabok legyünk vagy szabadok. Nem kérdem én, meddig járnak még köztünk, csak annyit kérdezek, a válaszra várva, rabok legyünk vagy szabadok. Szállj fel a csillagokba, szél könnyű szárnyán szállj, Kárpátok gyűrűjéből szállj fel szabadba várj. Szállj messze, szállj magasra, szél könnyű szárnyán szállj, új tavasz hírét vidd el, szállj fel szabadba várj. Nagy szeretettel köszöntöm az ünneplő közönséget. Öröm látni, hogy ilyen szép számban megjelentek itt a mai napon. A harmadik alkalommal megrendezett Szent István napi ünnepségünkre és kenyérszentelésünkre, és a mai ünnepünket elsőképpen Szekeres Tans, a Brassói Transzilvánia Egyetem Zeneművészeti Karának harmadéves baróti hallgatója nyitotta meg, Bródi János Szörényi Levente Szállj fel szabadmadár című dalával. A következőkben pedig Palasovszky Béla Himnusz Szent István királyról című költeményét előadja Kovács Koppány, a Sepsiszentgyörgyi Székely Mikó Kollégium 10. osztályos tanulója. Palasovszky Béla, Himnusz Szent István királyról. Hol vagy István király, régi szent királyunk? Jaj, merre keressünk, hogy reát találjunk? Eltemete földön mindent, ami gyászunk, ellenség bilincsét, földünk drága kincsét sirató rabságunk. Hol vagy István király? Merre jársz az éjben? Árva magyaroknak könny ég a szemében. Régi magyaroknak büszke törzse sorvad, s köntösük a szégyen. S köntösük a szégyen, szívük mélyén bánat. Látod, mivé tették szép Pannóniádat. Virágos kertedet szentségtelen kezek szétszórták prédának. Hol vagy István király, régi szent királyunk? Hozd vissza tündöklő, boldog magyar álmunk, Kárpátok bérceit, Erdélynek érceit, régi nagy országunk. Hol vagy István király? Téged magyar kíván, hontalan bánattal, szakadatlan sírván, éjek rabságában nevedet szólítván. Szánd meg a mi gyászunk, szüntelenül várunk, te erődben bízván. Köszönjük szépen Koppánynak a szavalatot, most pedig felkérem városunk polgármesterét, Benedek Huszár Jánost, köszöntse az ünneplő közönséget. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves barátaim!
Valahogy úgy vagyunk felépítve, hogy ha szerte nézünk a fizikai valóságunkban, a félig tele pohárnak inkább az üres részét látjuk, a szép tája szegélyezett útnak inkább csak a porát és a dolgoknak az árnyoldalát. És akkor feltesszük a kérdést, hogy kell-e tehát az ünnep? És a válaszunk az, hogy kell, mert a dolgos hétköznapok monotonitását azt tagolja elviselhetővé, és a pirosbetűs ünnepnapok emelik fel a mindennapos munka barázdáiba beleszürkült arcainkat. Sokféle ünnepet ismerünk. Vannak, amelyet az egyén életkorának, pályafutásának mérföldkövei határoznak meg, mint születésnap, konfirmáció, első áldozás, sikeres érettségi, munkakezdés vagy épp a nyugdíjba vonulás. Vannak ünnepek, amelyet nagyobb családi vagy társasági körben ülünk meg, keresztelők, esküvők és ezek évfordulói. Megtartjuk az egyházi ünnepkor ünnepeit, a karácsonyt, a húsvétot, megtartjuk világi ünnepeinket, vásárokat, városnapokat rendezünk, mert ezáltal érezzük egyazon közösséghez tartozónak magunkat. Amikor közös hívószóra dobban a szívünk, és indulunk el az ünnepi helyszínek felé, hogy együtt legyünk, és alkossunk új közösségi élményeket. És kell ünnepelnünk ma is, mert a mai napon van pontosan 1060 éve annak, milyen iszonyú időtávolság, hogy 1083. augusztus 20-án László király a Nagyboldogasszony ünnepe utáni első vasárnapon oltárra emeltette első István király maradványait nyughelyén, a székesfehérvári Nagyboldogasszony bazilikában, Imre herceg és Gellért püspök ereklyeivel együtt, ami az akkori kor szokásai szerint a szentjavastást jelentette. Augusztus 20-án, Szent István király ünnepén egyaránt emlékezünk az emberre és az államalapítóra. Arra az emberre, akiben egyszerre volt jelen az értelem, az akarat és a szív. Az az értelem, amellyel úgy vezette Európába Magyarországot, hogy megőrizte függetlenségét az idegen hatalmaktól. Az akarat, amely segített abban, hogy keményen véghez vigye elhatározásait, hogy a kitűzött stratégiai céltól ne távolodjon el soha, azt következetesen kövesse, és a mai szemmel akár kegyetlennek minősíthető eszközökkel is, de elérje. De akiben ott volt az érző szív is, hiszen Imre fia halála úgy megrendítette, hogy gyászából élete során már nem tudott felépülni, fiához intézett intelmei is éppen erről a szeretetről és az uralkodásra termettségről szólnak. A Vajknak született István lezárta a pogánymúltat, a nomád életformát, végső pontot tett a kalandozások korának végére, még ha olykor népszerűtlenek voltak is ezek az intézkedések, és megteremtette az európai keresztény Magyarországot. Az új jövő építését a nemzeti egység jegyében kezdte meg. Szent István napján gondoljunk az államférfi művére, amely 1000 éven keresztül megtartotta Magyarországot, és példát mutat a ma emberének is abban a tekintetben, hogy világosan kijelöli a célt, mindenáron megmaradni a magyar nemzet részének, ott, ahol éppen vagyunk, s nap mint nap elvégezni azt a munkát, amelyet lakhelyünk, szakmai hozzáértésünk, elhivatottságunk folytán kirendelt nekünk az Úr. Szent István napja örömünnep, mert van okunk ünnepelni. Még a kommunista diktatúra sem merte teljesen elvenni ezt a napot az anyaország magyarságától. Csak épp átnevezte az alkotmánynapjának, és a lényegétől igyekezett megfosztani. Mert akkor is mindannyian, a pártfunkcionárisok is tudták, hogy mi magyarok Szent István népe vagyunk, és ezt a gyökeret nem lehet kitépni a magyar emberek szívéből. A sorsunk egyben nőtt Európáival. A kereszténység és a nyugat mellett döntött Géza fejedelem nyomdokain államalapító királyunk, és ugyanezt az elköteleződést erősítették meg mindazok a kelet-közép-európai országok, ahol ma magyarok is élnek, amikor az Európai Unióhoz csatlakoztak. És ma sem az a kérdés, hogy hova tartozunk, hanem az, hogy majd 50 év múlva, majd 100 év múlva, és miért ne 1000 év múlva létezik-e még a magyarok természetes otthona, a keresztény Európa. Vajon fennmarad-e az idő rostáján? Kettős az örömünk ma, mert egyrészt államalapításunk ünnepét üljük, másrészt meg itt áll előttünk az asztalon, finom gyolcsvászonnal letakarva 7 illatozó kenyér, amelyet a felsőrákosi gazda által megtermelt,
A kisbacani vízimalomban lisztérjött búzából Miklósvári dolgos gazdasszony keze gyúr tésztává, és forró kemencéje heves sütött ropogós héjúvá, akit a tiszteletes asszony hamarosan megállt, és akit szétosztunk önök között. Ez a kenyér a bizonyítéka annak, hogy egybe vagyunk kovászolva mi, Erdővidék népe, a magyarság minden más területével, ahol ma, a korábbi vagy épp ezekben az órákban szintén megáldották, megszegték és magukhoz vették a nemzet kenyerét. Isten áldjon magyar nemzet, boldog születésnapot Magyarország! Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Köszönjük szépen a polgármester úrnak a köszöntő beszédét, most pedig egy gyönyörű szép dalt fognak hallani, hölgyeim és uraim. Mégpedig Csézi, ez az Otthonunk című dalát Sebestyén Fruzsina, a sepsiszentgyörgyi Mikes Kelemen Elméleti Liceum 10. osztályos Köpeci diákja fogja elénekelni önöknek. Fogadják szeretettel! Volt itt mindig, aki bátran szólt, mindig voltak nagyot álmodó, nincsből is várat építő, az el nem csüggedő. Hány nagy gondolat és mennyi szív, hogy századok múltán is tenni, most is új erőt ad és lelkesít, hogy nagyjá légy megint, bár csak értenénk a múlt intő szavát. Égre vésett jelzést, mi csak szívünk lát. Jöhet bármi, de mindig tudd, hogy áldott itt te föld. A hömpölygő folyó, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt élünk, múltunk és jövőnk. Minden hozzáfűz. Mennyi érzelmi szenvedély, mely a téli fagyban is visszatér. Mindig új tavaszt vár és jót remél, hogy fel ne add, hogy él. Nem a gyűlölet, a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább. A szebb napokban is mindig lásd mások fájdalmát, bár csak értenénk a múlt intő szavát. Az égre vésett jelzést, mi csak szívünk lát. Jöhet bármi, de mindig tudd, hogy áldott itt te föld. A hömpölygő folyó, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itten élünk, múltunk és jövőnk. Minden hozzáfűz, ám bennünk testedőt.
Köszönjük szépen Fruzsinának is ezt a gyönyörű előadást. Most pedig fohász következik, melyet László Bencédi Zsófia baróti unitárius lelkésznő mond el. Létedben változhatatlan. Szereteted áldásaiban kifogyhatatlan Istenünk, gondviselő, megtartó jó atyánk. Az időnek és mulandóságnak gyönge gyermekeiként igyekszünk hozzád emelni töretlen és bízó lelkünket, és a keresztényi lelkület, a töretlen, bízó gyermeki bizalom az, amely most belengi a mi szívünket, és amellyel most hívunk téged, hogy jöjj közel hozzánk, és hallgassd meg szívből fakadó fohászunkat. Arra kérünk, Istenünk, hogy erősíts meg bennünket, mert tudjuk, hogy te vagy minden erőnek kiapadhatatlan kútforrása, és jól tudjuk, hogy csak a szorgalom nyomán fakad áldás, hogy csak a hűség nyeri el az áldás koronáját, és tudjuk, hogy a lelkiismeretes munkálkodás után jön az aratás. Hát arra kérünk, Istenünk, hogy légy erőadónk, erőforrásunk, melyből újból és újból meríthetünk, hogy újra és újra együtt munkálkodhassunk, egy közösségként összefonódva a te szeretetedben, érezve, hogy együvé tartozunk, és egymásnak őrizői vagyunk, oltalmazói. Így kapaszkodunk beléd és a te szeretetedbe, és így kérünk, hogy hajolj hozzánk közel, és szenteld meg a mi ünnepi szívünket. Adj nekünk áldott ünneplést és emlékezést, hogy ebből is erőt meríthessünk. Erőt, amely felfrissít és kitartást ad a hétköznapokban. Arra kérünk hát, hogy vezess a te fényeddel, a bölcsesség fényével, azzal, amellyel annak idején elődeinket is vezetted, és azzal a gondviseléssel ölelj körül, amellyel őket is önmagadhoz ölelted. Igyekszünk megtalálni lelkünknek rétjén, azon a vadvirágos mezőn a legszebb virágokat, hogy egy csokorba tudjuk gyűjteni neked. Hogy kifejezzük azt a hálát, amely most ott van a szívünkben, amely most ott a lelkünkben. Megfogalmazni azt, ami kimondhatatlan, amelytől összeszorul a szívünk, és csak ott legbelül érezzük, hogy igenis mi ide tartozunk, érezzük, hogy itt van az otthonunk, itt van a helyünk, és te jó fele vezetsz bennünket. Jó az út, amelyen járunk, mert te világítod meg fényeddel, és te adsz nekünk elegendő örömet. Hát kérünk, Istenünk, hogy add, hogy ez az ünnepnap olyan legyen számunkra, amely megerősít, amely feltölt. Olyan legyen, amelyben tudunk mi is mosolygósak lenni, tudunk mesélőek lenni, mint a csobogó patak, olyan édesek és vidámak, mint az aranyló alma, amely beért, olyan szépek és érettek, olyan kiteljesedettek, mint a lengedező aranykalász. Hát így kérünk téged, hogy áld meg bennünket, és áld meg ezt a közösséget. Így légy velünk, és így légy ünneplésünkben. Amen. A fohászt követően egy csángó népdalt fognak hallani, a Hol vagy István király címet viselő népdalt. Baló Lakatos Andrea, a Baróti Gál Mózes Általános Iskola magyar tanárnője fogja elénekelni. Hol vagy István király, téged magyar kíván, gyászos öltözetben, te előtted sírván. Hol vagytok
Magyarok, magyarok, tündöklő csillaga, valahol es vagytok, nemzetünk kis tápja. Rólad emlékezünk, csordulnak könnyeink, búval harmatoznak, szomorú mezeink, virágos kert vala, régen Pannónia, kit te szűz Mária, híven öntöz vala, s ennek kertésze István király vala, árva magyaroknak választott ez napra. Reménységünk benned van és Máriában, mi magyar nemzetünk nagy patronnájában. Amen. És íme mindennapi kenyerünk az asztalon van. Az erről szóló verset pedig Gazdag Fruzsina, a Baróti Gálmózes Általános Iskola 6. osztályos diákja fogja elszavalni önöknek. Fogadják őt is nagy szeretettel. Reményik Sándor, mindennapi kenyér. Amit én álmodom, nem fényűzés, nem fűszer csemege. Amit én álmodom, egy nép szájában betevő falat. Kenyér vagyok, mindennapi kenyér. Lelki kenyér az éhező szíveknek, asztaláldás mindenki asztalán. Kenyér vagyok, mindennapi kenyér. Nem cifraság a szűrőn, nem sújtás a magyarkán, nem hívságos ünnepi lobogó. Kenyér vagyok, mindennapi kenyér. Kenyér vagyok, mindennapi kenyér. Ha tollat fogok, kenyeret szelek. Kellek, tudom. Kellek nap-nap után. Kellek, tudom. De nem vagyok híjú. Lehet magára híjú a kenyér? Csak boldog lehet, hogy megérte ezt. Kellek, ezt megérteni egyszerű. És nincs tovább. Az álmom néha kemény, keserű, kérges, barna, mint sokszor a kenyér. De benne van az újrakezdés magja. De benne van a harchoz az új erő. De benne van az élet. Köszönjük szépen Fruzsinának is a szavallatot, most pedig László Bencédi Zsófia baróti unitárius lelkésznő megáldja a miklósvári Farkas Anna által sütött kenyereket, melyhez a búzát a felsőrákosi Pál Levente tanácsos ajánlotta fel, és a kisbaconi vízimalomban őrölték. Minden áldásnak Istene, arra kérünk, hogy hajolj közel, és lásd meg törekvéseinket, legőszintébb, legbensőbb imádságainkat. Lásd meg a legördülő könycseppeket, és a legördülő verejték cseppeket is. Áld meg az édesanyát és az édesapát, amely szüntelen küzd és fáradozik, hogy az asztalra betevőt tegyen. Áld meg törekvésüket, küzdelmüket, áld meg a nagyszülői szívet, áld meg a gyermeki vidámságot és derűt, és add, hogy valahányszor önmagunkhoz vesszük,
azt a falat kenyeret. Mindezeket értékelni tudjuk, és szívünkben újjá és újjá szülessen a gyermeki derű, az édesanyai mosoly, a férfii erő és a nagyszülői öntudat és bölcsesség. Kérünk Istenünk, valahányszor a falat kenyeret önmagunkhoz vesszük, mi is lehessünk olyan jók, mint e falat kenyér. Lehessünk olyan jók és vigasztalóak, olyan kitartóak, éhséget és szomjúságot oltóak, olyan jók és szelídek, mint az a szelet, mint az a falat kenyér, amelyet önmagunkhoz veszünk. Hát így áld meg a küzdelmet, így áld meg a verejtéket, a munkásságot, az odaadást, a szelídséget és a törődést. Mindazt, amely ezekben a kenyerekben, tudjuk, benne van. Amen. Ünnepségünk következő mozzanataként ünnepélyes kenyérszegés következik, melyet előjáróink szelnek fel. Felkérem Pál Leventét, az Erdélyi Magyar Szövetség önkormányzati képviselőjét, a búza adományozóját, aki egyébként ma ünnepi 36. születésnapjától jöjjön fel hozzánk, Isten éltesse őt. Továbbá Fehér Zoltán, a Baróti Közbirtokosság elnökét is felkérem, dr. Ágoston István családorvost, az RMDSZ választmányi tagját, László Bencédi Zsófia unitárius lelkésznő is szel kenyeret, valamint felkérem polgármesterünket, Benedek Huszár Jánost fáradjon fel a színpadra. Buda Rozália, a helyi RMDSZ nőszövetségének elnöknőjét is felkérem, valamint Zsombori Csabát, független önkormányzati képviselőt is várom kenyérszegésre, és ugyanakkor a székelyruhába öltözött gyönyörű, büszke székely lányainkat is várjuk, hogy minden ünneplőt részesítsenek majd a nemzet kenyeréből. Miközben a székely lányaink mindenkinek visznek egy szelet kenyeret, addig a tisztelet virágait helyezik el közösségünk képviselői a milleniumi emlékműnél, Koszorút Víz Barótváros önkormányzata. Tisztelt közönség,
A mai ünnepünket a budapesti Four Bones Harsona Kvartett előadása fogja igazán megkoronázni. Az idén 20 éves jubileumát ünneplő Four Bones Kvartett fennállása óta megfordult a világ számos országában. A Harsona igazi elkötelezettjei Európa szerte adnak teltházas koncerteket, emellett kimagasló eseményeken képviselik nagy sikerrel Magyarországot. Az elmúlt évtizedben számos kiváló művésszel, énekessel dolgoztak együtt, gazdagították zenei tárházukat belföldi és külföldi turnék során, egyaránt többek között Palja Beával, Bocskor Bíborkával, Szirtes Edina Mókussal és Gereben Zitával, valamint Szabó Balázssal, aki a Szabó Balázs bandájában zenél, egyedi karakteres harsona szólók, bravúros, homogén összhangzás. Ez az, ami igazán jellemzi a Four Bones Kvartettet. Fogadják őket tapsal és nagy szeretettel.
Nagyon szépen köszönjük, és nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Nagyon nagy szeretettel jöttünk méghozzá azért, mert hát megdobbant a szívünk, amikor kiderült, hogy ugye ennyi, nem fogok nagyon itt a számmisztikába belemenni, de hát tényleg 20 éves az együttes, és augusztus 20-án jöhetünk vissza Barótra, ahol egyébként 7 évvel ezelőtt voltunk. Szerintem van olyan, akivel találkoztunk, ha nem is közvetlenül, de esetleg a koncert alkalmával. Egy csodálatos adventi élmény volt ugye a művelődés házában, és hát azóta nem jártunk Baróton, Erdélyben is most már régen, de hát ugye egy ilyen születésnap alkalmában mindig megtisztelő, hogyha meghívják az embert, illetve így az együttest, hogy hozzon magával muzsikát, és mi ennek próbáltunk eleget tenni, és hát ezért, bár ugyan az iránymutatást az volt, hogy hozzunk klasszikus zenét, ugye ezt meg is tettük, meg is tesszük még, de hát mégiscsak egy születésnapról beszélünk, ugye Magyarország születésnapjáról, és tulajdonképpen szerintem igazából az számít, hogy ugye milyen nyelvet beszélünk, ugye ez mindig nagyon fontos, és hát tulajdonképpen mindegy, hogy az ember hol beszél a magyar nyelvet, mert akkor tulajdonképpen magába hordozza ezt folyamatosan. Úgyhogy mi most a magyar nyelv helyett, illetve azzal együtt hoztuk a zenét, mert hát hogyha talán valami kortalan meg határtalan, az ugye a zene, és hát rögtön egy kis reneszánsz muzsikával, egy picit felfrissített formájában kezdtük meg ezt a koncertet. Magyar Peti az együttes első harsonása jóvoltából, aki Mihály Praetorius német zeneszerzőnek a francia táncai írta meg az 1500-as években, és Peti most ugye 2023-ban egy picit átdolgozta, úgyhogy nagyon sok izgalmas zenei szint belecsempészve. Na de, nem fogok ennyit beszélni, megígérem, hiszen azért jöttünk, hogy muzsikáljunk. 4 szál magunkban, mert egyébként nagyon sokszor szoktunk ugye kibővülve fellépni ütőhangszerekkel, énekesekkel, de most be kell elégednie mindenkivel velünk. És hát ugye, hogyha itt vagyunk Erdélyben, illetve Baróton, akkor egy olyan zeneszerzőtől szeretnénk eljátszani egy művet. Ő nem más, mint Bartók Béla, és tőle hoztunk egy nagyon szívünkhöz nagyon közel állót, egy Este a székelyeknél.
arra gondoltunk, hogyha ugye idehoztuk Bartók művészetét, illetve ugye, ha már népek között élünk, illetve a világban nagyon sokféle nép van, akkor hoztunk magunkra egy kis népekzenét, hogyha ezt befogadják és meghallgatják tiszta szívvel, mert mi azzal a szívvel hoztuk, amivel alkottuk, illetve a magunk arcára tulajdonképpen, hiszen Peti hangszerelte meg ezeket a népzenéket. Akkor hoztunk magunkra még egész pontosan egy jiddis népdalt. Szegeden voltunk jó pár évvel ezelőtt, és Dunamenti országok találkozója volt, és oda készültünk ezzel a népdallal. Bemutatnám az együttes név szerint. Magyar Péter első harsonán, Pap Gábor, Angyal János, én pedig Gyetvai Péter voltam, még egy picit vagyok is. Nagyon szépen köszönjük a megtisztelő figyelmet és a meghívást, és nagyon reméljük, hogy hát nem 7 vagy 8 év múlva fogunk itt találkozni Baróton, nem picit előbb, vagy hát bárhol a világba. És szeretnénk nagyon boldog születésnapot kívánni Barótnak is, illetve Magyarországnak, hiszen ez egy születésnap, ahogy már említettem többször, és hát egy olyan zeneszámmal, nem tudom szebben mondani, szeretnék búcsúzni, amit Peti írt, és hát stílusosan Budapest a neve, de tényleg ez a neve, és Budapesten mutatkozott be, úgyhogy mi most magunkkal hoztuk, viszont ma este Barót lesz a címe. Nagyon szépen köszönjük, nagyon szép estét kívánunk, és hát nem csak a ma estére, hanem a következőkre és a következőkre.
Köszönjük szépen a Forbons Harsona Kvartett előadását, és azt hiszem, hogy mondhatom, hogy méltóképpen megkoronázták a mai ünnepségünket, és egyúttal köszönjük a Baróti Református Egyházközség közreműködését is. Most megkérem az ünneplő közönséget, hogy énekeljük együtt nyitott szívvel el himnuszainkat. Szent István napi ünnepségünk és kenyérszentelés végéhez érkeztünk. Az esemény szervezői, Barótváros önkormányzata és társszervezői a Baróti Unitárius Egyházközség és Baróti Gálmozes Általános Iskola nevében köszönjük szépen, hogy megtiszteltek jelenlétükkel, és idén most már harmadik alkalommal ünnepeltünk együtt. Mindenkinek kívánunk a továbbiakban szép délutánt, Isten áldja önöket, és mindenek mellett köszönjük azoknak, akik hozzájárultak az esemény sikerességéhez. Köszönjük szépen a fellépőknek a verseket, a szavalatokat, a jó szókat, a jó kívánságokat, és köszönjük szépen a gyönyörű szép előadást is. A magam nevében is köszönöm szépen a figyelmüket, Isten áldja önöket!